Jó reggelt! Levágódjak a lépcsőn. Harmadik nap. Itt vagyunk a Durmitor lábánál. 6:30 van körülbelül, az időjárás úgy csodálatosnak ígérkezik. Ma körbe megyünk a Durmitoron. 120-30-50 km lesz a mai atya. Ezt fogjuk körbejárni. Szerintem a túránknak én úgy gondolom, hogy a legszebb része lesz. Viszont mai nap reggel, 7 órakor még valami történni fog, de nem mondom el, majd meglátjátok. Gyerekek, nézzétek csak ki jön hozzám. Figyeld! Jó reggelt! Jó reggelt! Na? Basszátok, hogy ilyen a világon nincs, én azt tudom mondani. 400 méterre vagy 1 kilométerre. 1 kilométerre. Szia! Ciao. Hello! Gyerekek, el is észre. Tegnap összeírtunk Messengeren, nem is összeírtunk, a posztod alá írtam. És hol vagy? Durmitor. Én is itt vagyok. Jó, találkozzunk, úgyhogy ez így működött a dolog, úgyhogy. Nagyon komoly. Így akkor a harmadik napot. 8 óra 8 perc, 19 fok, és akkor irány a Durmitor. Mint láttátok, Balival találkoztam. Nagyon vicces volt a szituáció, mert tényleg ők is itt vannak csapattal a Durmitorba. Összeírtunk, úgyhogy sikerült egy kis találkozót végrehajtanunk itten a kora reggeli órákba. Jól esett, köszi Bali innen is. Mennyit jöttünk? Szerintem egy 500 métert? Kilométert a szállástól. Panoráma az ilyen. Fölértünk a hágóra, Szedló 1907, valószínűnek tartom, hogy az a hágónak a magassága. Gyere drágám, átadom a kamerát. Fogjál? Csatorna életében az első matrica, amit fölragasztok, gyerekek. Durmitor, följöttök itt az első hágónál, itt találjátok. Valaki rám kommentol, ajándékba részesül. És lefotózva elküldi. Nektek nem ér! Hágó fölötti panoráma. Fölértünk ide a keretig, jött egy bácsi, 5 eurót kért a Durmitorba való részvételért, de én szerintem az 5 eurót éri a cucc. És a keretbe, a fotókeretbe pedig ezt lehet látni konkrétan, gyönyörű. Mondják, Romániában Esztenának hívják, itt biztos, hogy valami más, ahol a birkák bent vannak. Hó, már elolvadt a Durmitorba, de találtunk egy lyukat. Ha véletlen nagyon mély és elsüllyedök, akkor majd Maca megvágja a videót. Most mondom, akkor majd te megvágod a videót, jó?
Majd akkor, ha nagyon süllyedek, a GoPro-t kidobom. Jó. Angyalkát nem kell beledobni, de amúgy jó. Fogja. Kaparok mindjárt kis tisztát. És jól megdoblalak vele. Jó napot kívánok! Szép barna tehén, nézd milyen gyönyörű. Hát ezek nincsenek karbantartva, ezek itt legelnek. Csá. Motorozgatunk. Egy tanácsot tudok mindenkinek adni, aki még nem gondolkodott a Montenegróba, a dormitorba. Az mindenféleképpen a naptárjába azt vésse be. Lélegzetelállító. Sok szép helyen jártunk már mi is. Ottan úgy látom van egy kis kilátópont, újra egy fotópont. Ide mindenféleképp gyertek. Nagyon pozitív a csalódás Montenegróba, a Balkánba. Fantasztikus az utak, vendégszeretet van. Én úgy gondolom, hogy ez bakacslistás első-második helyre kell, hogy rakjátok. Jó Isten! Az igen. Milyen érdekes kis házak, na? De szépen megvan, ez biztos valami új építés egyébként. Csak valamiért húztak egy zsírói aszfalt réteget. M18-on jövünk tovább, és a tábla jelzése szerint innentől már Tarakanyon címen fut a történet. Hát itt megállunk, 6. haszakad. Átjöttünk itt egy határon, a Piva folyó mentén, elvileg bosnyák oldalra, de igazából még nem mentünk tovább, hanem még szerintem a két határ közt, vagy én a tököm tudja.
Bejöttünk erre a mellékútra és megyünk visszafele Zabjak fele. 67 km a táv. Tiltótábla nem volt, és egyelőre műút van szépen végig. Elvileg ez is egy panoráma út. Az elébb az offroad telepről visszafordultunk, beütöttük a GPS-nek a burkolat nélküli utak elkerülését, és így is elvileg Zabjakba visszavisz. Hát ez az út, ez beszarás. Tábla folyamatosan jelző, panoráma út. Panoramic Roads. Ez tényleg csodálatosan panorámás. Zábjaktól 12 kilométerre vagyunk a panoráma úton, míg ugye visszafele jöttünk, nem Zábjaknak, mutatom. Lélegzetelállító. Montenegróba én úgy gondolom, hogy ez a mi fő jelkép. Ezt kövessétek, és akkor nem fogtok csalódni a tájba. Aztok visszaértünk a szállásra. Durmitor kör letudva, 150 km-t motoroztunk, tulajdonképpen 150 km szerpentin. Az utak fantasztikusak, a minőség az kifogástalan. Lényeg az, nem túl széles utak voltak, úgyhogy volt, amikor átévettünk egy kis murvásra, akkor visszafordítottunk, módosítottuk, hogy aszfalt nélküli utat motorozzunk. Kurva jó volt. Nem tudok más mondani. Úgyhogy ha itt vagytok a Durmitorba, amit a táblát is beraktam, csak folyamatosan ezért kövessétek panoráma út jelzést, és nem fogtok csalódni. A Durmitor gyönyörű. Én eddig azt mondtam, hogy sok szép helyen voltak besorolásaim. Én most kijelentőm, hogy a legszebb hely szerintem eddig, amihol voltam, a Durmitor. Én azt gondolom, ide kell jönni, meg kell nézni, és meg fogjátok tapasztalni. Szenzációs. Holnap irány Kotor, de ne szaladjunk ennyire előre, röggel találkozunk. Hello! Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a Durmitorról szóló videómat is. Ha tetszett a videó, akkor kérlek iratkozz fel a csatornára, akár lájkolhatod is. Köszönöm szépen még egyszer, a következő epizódban találkozunk, ami a 4. napról fog szólni. Szevasztok!